Hello, hello, sziasztok! Üdv mindenkinek! Itt Botics, és egy csapattal fogunk most dotázni. Itt van velem Atomkapitány. Igen. Itt van nekem Péter Killer. És a többiek, köszönjetek! Sziasztok, hát itt Knifing vagyok. Hát itt luxus a köszönés. Ja. Várjatok, cipő. Valaki adjon egy tangót, mert az nekem kell már most az jól jön. Sziasztok, én meg Kornél vagyok. Ott a vége! Kellett volna vegyek egy tangót, mindegy. A legjobb kép, az eredeti kép a játéknak. Végre én is betöltöttem. Adsz majd tangót, Botics. Köszi. Hoppa. Jó, és nem vettünk futárt, na mindegy. Veszek akkor én, mivel úgyis marad pénzem. Jó. Ja, nem marad, bocs. Ja, ez jó volt. De, menj innen. Ursa! Mi a csapatunk? Viper? Nem mész, Ursa? Júj. Különös, figyeljétek, hogy... Megmondom neki. Nem mész. Jaj, ez nem megy. Fiúk, ott... Riki. Arra belőlövök egyet. A kecske nem ijesztette el a medvét, na mindegy. Fiúk, szóljatok, ha elmegy Ursa. Jaj, azt muszáj mondani. De viszont a nagy mágus meg elijesztette a nagy medvét. Elértem, a nagy medvét, a nagy mágus. Ilyen vicceskedben vagy, kisfia? Nem. Botics ellenünk van P-ja, az biztos. Nem. Viper. Jaj, mama! Viper meg P-a, gyere! Júj, nehéz kombó lesz. Az a jó, hogy náluk 3 mider van, szóval nem lesz olyan nehéz. Mama! Nincs itt, bocs. A kecske De. Lászti, na végre! Nem tudtam kezelni hirtelen. Húzzak elfelé, mert... Megsebeztem. Nem mész innen? Jaj, Légy ne mama! figyeljétek Ursát, az a legrosszabb. Jaj, Ursát nem kell fidelni, mert... Nem akarom fidelni, de én félek még egyelőre, mert én még egy kis kecske vagyok. Aki láthatatlan lesz. Majd 6-os szinten. Jaj, fejlődtek egyet, ez nagyon nem lesz így jó. Nem mész innen, medve! Medve? Kösz? Az a jó, hogy nálunk Seeker, nekem meg van Sunstrike-om, és amikor mondjuk be akarna futni a sporra, akkor Seeker miatt látni fogom, és akkor tudom tolni a Sunstrike-ot. Na, majd mostan rá tudok valamelyikre ugorni. Mostan! Moréljá! Végre van élet. Máguskám, izét kéne lőni, Sunstrike-ot, de még nincs Sunstrike-om. És amúgy se ölné meg. Várjál, mondjon mindenki valamit, mert egyforma lényegében majdnem a hangotok. Oké. Az egyik a videóban. Jó, már körülbelül már megvan. Veszek most már egy futást. Silent and Smoke, beszólt a kecske. Beszólt a kecske. Aztán meg fogok halni. Ne tedd ezt velem. Meghalsz akkor, hogyha meghalsz. Majdnem meghaltam, mert ugye van. Jó, csak ugye a varlok elátkozott, az majdnem first blood. Ahogy az lehetne first blood is. Nem mész, medve? Kinek van kevés HP-ja még? Nekem. Hát nekem egy kicsit. Nekem nem az ellenségtől. Ja! Azt hittem olyan adakozó lélek, vagyis adsz tangókat. Vagy mi? Én is. Várjatok, hosszak jött. Már megörültem. Jövök most. First blood megvan. Szép volt, ügyes. De amúgy én is vettem futárt, nem kellett akkor innen kb. Hozzuk a menetet. Akkor miért nem aktiváltad le? Kerget a medve, segítség! Kerget a medve! Megyek. De ordibálj! Itt van egy sietségdrún, azzal hazaszaladok. Segítek a medve ellen. Viszlát! Léci, fiúk, valamelyik? Ketten kergetnek. Az a baj, hogy messze vagyok és nem érnék oda időben, mert lassú ez a Itt mipó. van Pudge. Lassú, én meg nekem most egyes képesség. Na, most szóljon be a medve, megverem. Hallod, Botics, most öld meg az egész csapatot, azt jó van. Úgy tervezem. Itt van a kis... Ja, inkább veszek egy izét, nem fogok itt szarakodni. Zoli, ott te vagy? Zolit úgy fogom hívni, hogy a nagy varázsló. Hát... Botics, visszajöhetnél. Már, nem Zoli, még tanulod kéne. Jaj. Gyere! Nagy mágus, mi van? El vagy? Nem vagyok, hát, Sunstrike-olni akarok. Gyere már vissza. Itt vagyok! Gyere már vissza. Itt vagyok! Itt van egy sietségdrún, azzal hazaszaladok. Itt van
Jövök. Meghalsz, Ursa! Kapd el! Vissza. Ah, fuck, pedig Nem pont... tudom, Megdöglök! Ó, szuper. Menj onnan, Riki, menj onnan már, nem kell üldözni, menj onnan, az jó. Miért nem kell üldözni, meg kell ölni? Hát tudom, de... Ő fog megölni téged. Egy kicsit megerősítem, mert éppen támadásra adtál. P-át meg tudnánk Nem ölni, hisz. Botics. Már nem megy el agyába. Csak így idegesíteni akarom szegény izét, párát. De Párát. most már ő idegesít engemet, az a gond. Pára. Igen. Szegény pára engem idegesít. Aha, rossz mondjuk az eszközös. Ez jó volt szegény. Megyek, már segítek. Oké. Okés. Várjatok, Sunstrike, nincs elég manám, és amúgy csalna bele. Megyek fel, kiukkolom barbokat. Oké, hunkoljál. Valaki Nem gyengítstek. Sunstrike. Ott van a tűzvarázsló. Jó, elment. Ilyen tűzvarázsló. Én úgy hívom, ami a izé. Ahogy kinéznek, én úgy fogom őket hívni. Ott van Medve bácsi. Medvebá, hogy vagy? Baluba. Ott van Ultra Medve. Vigyázzat, Ultra Medve nagyon Rossz erős. csod! Hagyjad. Várjatok, bocs, ez KS lesz már Exor. Bocsi, várj, ez KS volt. Meghalt nagy mely. Hát, mert én beszéltem a pucstól, de ez bocs, ez tényleg nagyon nagy KS volt, szóval... Meghalt Ultra Medve. Jó, halljuk. Baj. Éppen siránkozok. De te nem hallod. De hallom, nem kell kiabálni. Üljetek már lasságetekre. Nem tehetek róla. Eltűnt pontom eltűnt. Oké, kösz. Nem tűnt el, nem tűnt el. Gyere. Sunstrike kell. A buzi rányomta izéjét. Másik pipóval is! Két pipódon ember, két képességet használhat. Nem visz innen? Itt van pontom Assassin amúgy. Nem tudom. Léci! Lőd már ki! De nem érném utolúsom. Itt van Ultra Medve. Segítség. Figyelj már, hogyha kilőttem volna, akkor meg Viper szedett volna ki minket torony alatt, szóval. Nekem kellett volna kilőni, én vagyok az invoker. Csak... Nem arra gondoltam, a Sunstrike-re gondoltál? De az... arra. De nem sikerült, mert frontál ment mellette, és amúgy se meg volna. Nem baj. Én örültem volna neki. De nem halt volna meg. Megtámadjuk azt a izét. Finisd le! Várjál, hagyjad közel jönni, mert simán bemegy torony alá, és akkor ott az elő. Ahaha! Jajjaj! Hagyjad közel jönni. Jó, Menj onnan, mert megy az USA. Várj be itten boltnál. Láthatatlan vak, király. Oké, Na! Láthatatlan azért. azért. Jó. Step out. Három Aztán- egy az állás. Zsír. Most kéne megölni őket. Gyere erdőbe. Na, jó van, akkor most mit veszek? Várjál, várj meg, hogy Nem, hát ha el tudom kapni Várjál. őket. Viper-töljük meg, az nagyon fejlődik. Nem muszáj ott, várjál, menjenek el. Hogy a hol következő van a futár már? nyírjuk őket ki. Viper 6-os most kell megölni Vipert. Most várjál. Ösmét az. Ajaj, ajaj. Viperre! Adok, kap. Kurva életben, semmi élete nincs. Másikkal! Várjál. Ez jó. Ne, fut Most jön mellette. P-et. Elfutod Oké, mellette. kapom! De amúgy se halt. Ilyenkor amúgy nem halna bele, mert csak 100 Megvan. szevez. Szép. Így kell ez. Kölcsönkenyér visszajár. De ugye, És a nagy medve akkor meg kell, hogy halljon. Hát, de ugye magatokra Ölnek. kapjátok az első skillt a pács. Megölném, csak hogy ott van a varlok. De nem kérek kiabálni, az a baj. Ja. Jó, nem Halkabban. tudok írni, jó van. Srácok! Na, nyugodjunk meg, nincs semmi gond. Fekszik! Midőre? Várjál pillanat, csak vásárlok. Nem kell mész kiabálni. innen nagy medve. Nem kell kiabálni, hallunk. Túl jó a mikrofonom, nem tettek róla. Az hát túl jó. Jó, Neked kifogás. Várjál. Jó, az nem lesz meg, de Sunstrike-olni fogok. Istenem, nem már, de milyen gyors az Ursa. Ez idegesítő. Meg fog ölni. Basz meg is, hallod? Megölöm simán, nem beleblokkolódik a creepekbe, vágjátok? Srácok, Ja. ott jöttek a creepek és beléjük állt. Amúgy ha egyenesen síkterepen futott volna, akkor így pum, lecsaptam volna.
Nem, creepek jönnek és bum. És Csak beléjük valaki jön loppikodik. segíteni, meg 2v1. Lelassul és bum. Megyek. Majd megyek, jó? Én is, nem tudom. Próbálkozok. Most elfelejtem. Ott vagyok. Ott lent megvárhatok Az és... a gond, hogy most Rikinek kevés a manája, és most még kéne rá. Gyere. Vegyél. Igen, most hozom ki a futást. Báncs. Ezt utálom, amikor még Gyere, Rikinek itt van torony alatt az mára egész kevés a banda. manája. Várom, jöjjön ott, Nem is, hogy kevés, hanem sokat kell használni, hogy megöljek valakit. nem tudom hol vannak. De most mi van itt? Mindenki ott Gyerünk PR. Mellé. haszkörre rámehetnénk ketten, nem gondoljátok? Vagy menjetek rá ketten, mert most én meg akarom. Szép. Most gyerünk Viperbe, segítsetek, please. Köszönöm. Én is köszi. Jó van, akkor kicsit lesz. Elkaptuk Nem őt. hallotok meg? Hú. Na jó. Kaptuk a segítséget. Az egyik mípomot küldöm vissza a bázisra. Kes. Jó, úgyis tudsz teleportálni. Most már halkabban vagyok. Nagyon így már tökéletes. Van ultim! Még csak most én 3-as szinten megszereztem. Te Gani! Nem érdemled meg. Itt mi huszkárral, mert Jaj, rossz. most te megérdemlettek is. No, ez az. Menj onnan, mert Ö, golnak egyedül. Úgy azt akartam, hogy tedd már ügyességre. Cipődet. Melyik az igazi? Azt kell megtudnom. Állj oda és ütögél. Hát majdnem meghalt. Na, ott van az igazi. Úgy 2 HP-je maradt a Sunstrike-ról, nem Most nem akartam fog arrébb meghalni. állni. Meghalt. Amúgy Ott van, majdnem én is megöltem Ahol? a Sunstrike. Ó, baszki! Ó, baszki! Még jó, hogy megmentettelek, meghaltál volna. Egyébként ne rád dobd a első skilledet. Dobd rá az ultidat és magadd a elsőt és öld meg. Ja. Sokkal több sebzést tetszőre. Csak amikor néha mozog, akkor kell rádobni, amikor kevés AP van és elfordul. Dobd a felőtt hápolja. Basszus, és beleütöd a Lastidet. Adoljak már én is, légy. Öljétek! Tudjuk, hogy OP vagy, tudjuk, hogy nagyon OP vagy, de azért. Na. Nem kell annyit Meg jó is a fogadni. szetem, azt is tudjuk. Ó, nagyon jó. Ó, öljük meg Vipert. Öld meg Vipert, öld meg. Jövök. Baszki, és beleveri a Lastidet, az a rohadt torony, pedig 100 pénzt kapnék érte. Istenem. Hogy csak kérjek már utol valaki. Na. Leszarok ki, de kapjuk már el. Tessék, öljed meg! Hát ölheted, ne, öld! Csávokám! Megöljen! Én már meghaltam. Szép. Basszom, én meghalok, te meg ölsz! Ez jó játék. És akkor, de amúgy azt beleüthetted volna, mert amire elkapom addigra még egy kis idő, mert ugye akkor sem vagyok annyira OP, mint te. Jó van, ebből most nem értettem nagyon semmit. Mondom, akkor sem vagyok annyira OP, mint te, azért ütheted volna, és akkor a Lastidet meghagyhatod volna csupán kedvességből. Jó, kedves vagyok, majdnem megölted. Majdnem, de majdnem, az nem elég. Hát Na jó. majdnem az is elég van. Még üthettél volna beléket, Hanászkár, aztán kés. kus! Jó, elég volt. Élegesít már. Hogy ki jönnek, ki nem. Meghalsz. Jó, Hát, tiéd. és miért nem sebződött, de már megint, és mit csináltál? Megölted a varlokot? Igen. Hogy már Nem. megint nem sebződött a Sunstrike-ról. Erre van ús, erre fuss, erre kell megölni. Jó, nem ölöm meg, mert marha kevés a HP. Mondom, úrsa! Nem Riki, úrsa, arra kell megölni. Minden Ursást fél. öljük meg, mivel Várjatok kell meg. ölni. Le kéne fognom. Nagyon jó, hogy 3-an mentek kurszára. Azt hiszi, hogy túl erős. Ez szép. Hárman vagyok. Gyerünk. Midre, 3-an vagyok. Jó. Milyen értelmes egy mondat. A múltkor is elsütötted, ne vigyázz. De az tényleg, Ne kopizd magad. ez most tényleg ez nagyon értelmes mondat volt, meg kell tapsolni. Kapok egy texet? Nem! Ez jó. Na, gyengítsétek le, aki itt van, és én meg elkapom ultival. Ugye én most el vagyok magamnak, de most komolyan. Ó, ketten vagyok. Ó, bandáznak! Itt 3-an vannak, help ide. Help me! Egy kill. Warlock meghalt. Huszkár meghalt. Én meg azt mondom, hogy Warlock meghalt. Én meg azt mondom, hogy Huszkár meghalt. Az még Meg nem azt- döglött meg, mindjárt megyek én is.
Ez így nem jó. Ah, ez epic volt. Hát, kicsit rossz volt. Segítség. Amikor szólok, fordul vissza. Ah, és ez így nem jó. Gyerünk. Öljetek már meg azt az úrszát. Szép volt. Szép volt. Mondtam, hogy dobrázót, Ó, hogy tíz. neküljön. Nem volt manám, kérdezheted. Ja. Elkapom. Nem bírod. Azt hiszem, mi? Kerüld meg, de ne a torony alá fuss, mert meg fog látni. Istenem. Most ugorja. Mi ez? Milyen gyors? Ugor már rá. Észtje volt, de te mondtam, Nincs hogy már ne a rá. torony alatt menj. Amúgy megmenekül szerintem. Nem fog, hogy telefonálja. Na várjál, van egy ötletem. Na. Most elterelem a figyelmét. Nehéz lesz egy... Na jó, Amúgy inkább. tűnj el inkább. Úgy ügyes vagy. Basszus, nem Nem is megyek sikerült. segíteni. Megyek segítek. Inkább, Blutzikkört megmentettem, akkor az jó. Már megdöglöttem amúgy. Amúgy Ja. kétszer segítettem. Azért van annyi segítségem. Gyere ide, Riki, kéne egy kis bénítás majd, amikor kiukkolom. Milyen a bénítás? Hát a első skilled. A... Gyerünk PR. Béníteste. Te gyerünk. Abba, PR lesz. PR meg van. Azaz. elkezdtem. Hallod, én úgy csinálom, hogy megölöm, hogy meghalok, de azért megölöm én is őt. Hát azt nem ölöd Oh meg. fuck. Fuss! Futok. Abba, Gyere. azt hittem, Boti, csöld már meg mindet, hát. Nem minden Lehet. profi Amúgy vagy. nem fogom megölni a Sunstrike-on, meg az sem biztos, hogy eltalálom, de teszek egy próbát. itt van Barlok, az nekem nem jó. Jó, az nem jó, de én most visszafutok gyorsan. Hát Via, mert megint beblokkolt ez a rohadt fantom. Istenem, mintha tudnák. Arra hat picsáda. Gyertek. Bocs a figyelésed, de... Na. Mindegy. De, no. Azért Na ja, mindig videó közben csinálod. Nem, múltkor így nem volt figyelés. Ez már valami. Kurva erős az ellenfelek. Be kéne rombolni valahol a tornyot, mivel sehol nincs semmi. Nem baj az. Ajaj. Öljük. Ne. Téját öljétek már meg! Nem jó, mert az a kurva Barloknak a szarra rohadtul sebez. Van, ennek ezért egy gyíkot. Most ugorj a PR. Menni fog szerintem, menni fog. Nem. De! Kiöltem el. Szép, Én... szép. Hát itt lemegy összesen. Gyerünk. Yes, az volt. Úrszát! Ijeszgettek, Úgy leszarlak. se kaptak el. Jövök már! Úgy, gyere. Úgy kéne, hogy be kéne Ne. egy pont a torony előtt. Itt van. Aki be És tudunk ott rá? van! Jó! De szívás. De most mire kellett bekásálni? Vagy nem kás volt? Mert... Véletlen volt, mert Barlokot Na akartam. most meghaltok. Ti, meghaltok, ti. Nem van. És meg lesz az is. Meg lesz ez az. Szép. Megvan, ugye milyen ügyes vagy? Hát én nagyon... Jól előkészítem a Ne, szeret. ne arra fuss, Leci! Jó. Jó, szép. Fuss, Imolke, fuss. Dob magadra. Kéne rombolni a tornyot is, nem? Na. Van egy kis gond, a tornyokat eddig nem romboltuk. És kéne. Ezt Rombol. mondtam végig. De amúgy ők se rombolták, szóval nincs baj. De van baj, mert már középső félig leütöttél. Vagyis, hát... Na. Megyek és bedináljdolom magyarul. Dináljdol be Pudge, Leci. Tornyot. Ha Pudge. Igen. Akkor Riki, dináljdoljátok a tornyot. Az mi az, hogy megöljem, vagy mi? Igen, Hát üsd A-val, ki. O betűben. Ó betű, te. Dota profi.
Nekem az a Q betű, nem mindegy. Na most már innen látom, hogy hol van. Na, ott van a... Én megyek topra és ott Most le fogom áll mellé. nyírogatom a tornyot. Jaj, hogy közben meg itt van mindenki. Szép volt. Voltam, gyertek. Nem kell lejönni, ezt tudom. Jaj, hogy közben meg ott látnak a picsába. Mindegy. Egy halál még nem a világ vége. Csak hogyha nagy szintű vagyok. Hát itt a tornyot szétszedtem. Én lerombolom itt a tornyot, oké? Ha nem zavar. Pantomon, ne, vigyázz, fuss! Torony lerombolva. És varlokot. Smoker mit csinál? Kinyírom varlokot is. Nem csinál semmit, AFK. Smoker mit csinál? Oké. Invo. Kicsit visszamegyek. Hát kilépett. Hát ez így nagyon jó. Most előny, de mondjuk igaz ők. Fair play van. Ja. Első tornyok nem a rombóval, az király, tök jó. Menj. Nem tudtam behálózni. Bocs. Nem fogod. Szedd ki. Nem fogod. Szedd ki! Szép. Centéken múlt! Fuss, megpróbálok valahogy helpelni, hogyha tudok. Úgyse bír utolélni. Ja, akkor jó. De azért segíthetsz! Ja, akkor hagyjuk a francba, ugye? Követtem a kocájukat. Na, hol Köszi. lett? Jaj, ez jó. Gond van a géppel, de lélekben mindig ott vagyok veletek. Csak annyi, hogy lélekben nem elég. Én is erre gondoltam. Jó, megyek. Jó napot, én is elhúztam. Szedd már ki, úr, szedhet. Hát ilyen kevés manával, hát nagyon jó vagy. Ja, tudom. Várok, most lépett ki. Te Ursa olyan rákot csinál? Nem arra kész van megölni izét? Ursa noob! Miért? Mert meg kéne már ilyenkor ölnie... Rosant? Ja. Jövök. Szedjétek ki. És most? Kis HP. Az egyik mipómot visszaküldöm a bázisra. Menjen nyugalomban. Izét! Ott, Viper! Majdnem. Köszönöm! Szívesen, hogy nem öltem meg. Tudtam, hogy meg el fog mozdulni, azért nem ütöttem belé. Hát... De miért pont várlott? Jaj, mondjuk, nem mindegy. Okay. Barlok, most Invoker itt vagy? Kici Invoker? Nem cuki vagy, mert nem jöttünk. Ó, fene, és közben elkapták az egyik mipómot, azt nem is figyeltem. Push. Ó, fene. Majdnem megvolt. Épp hogy valami. Megvan a szénzen. Na most már futtok, most már mindenkit utolérek. Léci, ne beszéljél izén dotába, mert elkezdett izéni a izén. Észrevettem. Hangszóróm elkezdett izéni és megsüketültem előbb. Nyugodj meg, észrevettem. De most tényleg megnézem azért, de hogyha Ursa nem öri Rosant, akkor az egy hülye. Jap. Nem. Hát idióta, mondom, hogy Ursa noob. Hallod, akkor öljük meg Mirkont. Öljük meg Rosont mi. Oké. Várjatok meg. Én berobbalom itt lent a tornyot előbb. Megkaphatom az Aegis-t. Jaj, gyertek! Nekem 8. De jókor húkolod! Nem azért. Ez jó volt. Szerintem legyen Pudge-nál az Aegis, vagy valaki más. Bocs, hogy nem segítettem előbb. Nem baj. Gyilkolj valakit. Hát én jól el vagyok itt most. A francba!
Jó, Pedig bot. majdnem meg volt a gecibe. Ezt Na azért vigyázz a szádra, ember. Meghalsz. Öljétek meg Dobd rá azt a rohadt ultidat. Hát de úgyse halna meg, 1-2 halott vagyok, 715 HP-je van, az elmondom, meg nincs ez. 400, nem 400, Oké. 350-et, és mágikusan... Fiúk, ki kéri az Aegis-t? Én, ki? Te. Vagy én voltam. Jó, felőlem mehet. Már annyit kásseltetek tőlem, hogy az már lehetetlen. Akkor gyere 11-et segíts segít. ölni. Invoker, akkor gyere ide, légy szíves. De nem nekem kell. Akkor Ha megtartsam. hagyjatok egy kicsi életet, hogy csak akkor legyen meg, amikor ott van invókját. Na, a bot is vehetett tőlem. Oké. 6, 5, 4, 3, 2. Ó, várjál. Mondom 2 és 1 és. Szedd ki 20 kart. Szedd ki 20 kart. Megyek segíteni. Azt hiszem el. De az milyen húk volt, ember? Na most akkor már. Jézus. Már megint éltem magamon. Mindjárt adom neked az Aegis-t. Nem tudod odaadni senkinek az AG. Tudom. Ott van Itt van Usza. Usza. Én megölöm. Az... Megölik. Na gyerünk, öljük meg szépen úszát. Most P-ja a következő. Nem is ultizok. Csoportosan. És ez az Szép volt, várjatok, vegyétek fel! Ja, mert vettek. Hé, ott egy ward. Megölted? Meghál. Botics, bocs, megint rámentem a futára hozzá. Körbe kéne futni a wardok körül, jó? Valaki. Jaj, én is rámentem véletlenül. Valaki jöjjön velem, nehogy elveszítsem a gemet. Alkabban. Oké, megyek. Véletlenül elválasztottam megint a futást. Botics a testőr. Igen, Botics a testőről segítsen. Na, erre nincsen ward, pedig erre megláttak. Erre láttak pedig. Előbb erre láttak, akkor most itt körbefutom még egyszer. Pedig itten láttak, akkor nem tudom, akkor megyem. Láthatatlan. Ja. Ajaj. Nekem is itt van a tudszom, szóval... Meghalsz, ó. A fene. Vissza! De ember, elsődleges magadra blacksikörözni tudsz egyáltalán? Igen, csak ez most kellemesebb volt. Mert az elsődleges magadra kell nyomni mindig, amikor támadsz. Hát tököljem meg Előbb benyomod az ultidat, aztán meg magadra az Nem, elsőt. igen, ulti és magadra elsődleges, és többet fogsz damage-elni. Jaja. Nem baj. De baj, úgy jobb. De, nagy Én is baj. megöltem mind a kettőt, és ezt ki is lépett, mondtam. Nem baj. Ó, ketten baj. kiléptek. Sajnos riverek így a... Figyelj meg, hogy most kilépett Huskar, megöljük még egyszer valamelyiket kilép az is, és aztán mind a kettő aztán. Fogadunk ezt? Már volt Már kettő kilépett amúgy, ketten léptek ki. Ja, vagy pedig hárman most össze vannak kapcsolva, és megölj, és ki fog lépni mind. És itt van mind. Na, akkor nyert ki mindet. Megölöm Vipert, enyém Viperok. Oké, gyere! De akkor csináld, 3, ember. 2. Na, de miért pont Tom? Ekkora húk! Ez mekkora szó. Hol van a gem? A bázison. Oh, idióták vagyunk. Mindenki magából indul ki. Nézzétek, itt egy van. Nézzétek. De hogy látod? Lehet, van megint Game of Fizéje. Őrhetek egyet, legalább egyet. Nem! Tilos. Nem olyan könnyű ilyen aprító szarokban lett, mint ti. Lóbéti. Azaz, azt kapjuk el. Na, ez sima lesz. Mindig mellettem van egy rohadt szív. Ultim is rajta volt, szóval ha menekülni próbált volna, kinyúlvat volna. Jön a Skepterem. Aha. Ha van nekem meg... Végülis nekem is jön. Na, már csak 2 maradt. Van valakinek manája? Á, még nem bírom megvenni. Ez legalább töltője. Kell egy force stuff. Új. Vagy ezt eladom. Amúgy, ha most veszek egy Beastbust, mi az? Refresher orbot. Refresher orbot, akkor képes vagyok olyan killakra, hogy csak ne. Mivel a spore-ra duplán sunstrike-ozok.
Na, király, király. Most már sokan vagyok. Nem lesz rá idő, vagy nem lesz rá pénz, meg idő. Most már nagyon sokan vagyok. Ajaj. Ah, Ügyes vagy. ajaj. Haha. Hallod, én jobban lassítom Vipert, mint ő engem. Az mi már? Ja. Én lenten is, boton is megyek kicsit nyírbálni az embereket. Az is szép volt. Szedjük ki utána. Elkaptam volna, csak túl messze volt, és te voltál közelben. Ja, amúgy közpush, hogy behúztál, tényleg. Nem volt. Hogy szépen kásáltam az előbb várokat. Ezt azért kaptátok, mert is annyit kásáltatok. Én nem igaz. Figyeld, kilépett Viper is. Na akkor várjuk be gyors. Ja. Told a freshmate-et! Azaz, így kellett csinálni. És mi csak segítek, és nem bírok gyilkolni. Segítség! Én meg tankolom a tornyot és úgy jár. Ne, és ide ugrasztom! Fuck me! Azt nyerjük. Segítsetek, segítsetek! Help! Bemegyek neked a tóvert! Most Jó. nem igaz. Szép, pont meghaltam. Azért megöltek. Yeah! Hát 5-en voltam a végére. Ütön voltam. Na jól van. Na ki kapott? Náluk is az egész csoportot. Kazag jó! Viper! Viper bent volt egyáltalán a játékba? Nem, kilépett. Akkor mi ez már? Nem kapunk. Nem lépett ki, ő végig nem volt. Kilépett a végén. Valaki kilépett közülünk. Kilépett a végén, PA maradt benne meg Ursa. Na jól van. Ez jó menet volt. Én megyek. Köszi, én is akkor, köszi a játékot. Csak Hát akkor köszönjük a figyelmeteket! Sziasztok! Like, Sziasztok. subscribe, stb.